És leigazolták neki, igen, tehát a szűnyemes gáza hiányzásból. Hogy ráírta, nem tudom kire, hogy mi történt, hogy aggódik, vagy nem tudom pontosan, hogy mit írt oda. Jó. És akkor visszaírt neki ez a kis, hogy hívják, Ne aggódjon. hogy mit, nem tudom pontosan, hogy fogalmazod, de vagy mit emészted magad, vagy mit idegesíted magad, majd ledolgozod a nyári szünetet, az kész. Jaj. Nekem azt tetszett valamelyik nap, jövök ki és a plac közepén, érted? Jössz a gomb, ott a betonom, tiszta hülye. De hol rájön az alvásod? Ott jön rá. Ez teljesen alvásfázisos. De ez azért durva. Nakrománia, hogy hívják ezt a... Nekrománia? Nekrománia. Téged szeretnek nagyon. Komolyan oda beszélek. Szerintem olyan pózba rakhatod, amilyenbe akarod. Köss rá görcsöt. Istenem. Lusta disznó. Hát azért. És ezt végigveszed? Nem semmi. És a másik? Másik is durva. Nem is olyan? És kifeküdt. Nem hiszem. De. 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 Nem, fölébredt. Hát ez... Van arra, ugye nem szekálnak.